hogy akár csak cukorból, na jó, egy kis infralámpa segítségével és némi kézügyességgel, amivel bőven van Krisztinának, hatalmas cukorkompozíciókat lehet készíteni, akár 1,5 métereseket, és mindjárt ezt be is bizonyítjuk. Vendégünk egy cukorvirág készítő, Rózsa Krisztina. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Be is pakolt ide a konyhába, és mindjárt elkezdi a műveletet, és hát ezeket, amiket hozott Krisztina le a kalappal, ezek szenzációsak. Azt hittük, hogy üvegből vannak, vagy műanyagból valami fröccsöttő dolog, de hát ez cukorból készült, kedves nézni. Szenzációs. Mikor kezdted, és mi hozott kedvet ez a mesterséghez? Én körülbelül 3 évvel ezelőtt kezdtem el ezt a úgymond szobrászatot, mert ugye én a cukrot használom alapanyagnak így szobrászatként. Hobbiból kezdtem el, óvónő az eredeti szakmám, és otthon a családomnak kezdtem el kisebb kis virágokat készíteni. Egyedül önmagam tanultam meg, elkezdtem csak főzni a cukrot, és akkor lett belőle egy kis csodavirág elsőre. Rózsa esetleg? Igen, az első. No man, ezt no man, ugye? Hát azért rózsákat is készít Rózsa Krisztina. Egyébként honnan jött az ötlet, hogy elkezd a cukrot főzni? Mindig is. Spontánnak tűnik. Mindig is jó volt a kézügyességem, és hát szerettem volna egy olyan új alapanyagot találni, amiből különlegességet lehet készíteni. És ez sikerült? Milyen cukorral dolgozol egyébként? Én egy diabetikus cukorral dolgozok, izomaltan neve. Rendes, hagyományos cukorból is meg tudom főzni ugyanezeket a díszmunkákat, de a tartósága miatt ezt használjuk, ez most egy új dolog. És általában annyira tartós, hogy hónapok múlva is kóstolható. Így van, hónapok. Ez hány hónapja készül? Hát most jelen pillanat ide készítettem. Hoppá, köszönjük szépen. Nagyon megtisztelő, köszönjük szépen. Mitől lesz színes a cukor? Mert hát ugye az alapanyag az fehér. Ételfestékkel színezzük, tehát teljes mértékben ehető minden. Ők már étellakkal vannak tartósítva, a díszmunkát, hogy tovább eltartson, őt most akrillakkal tartósítottam, de hát most ez azt jelenti, hogy őt nem lehet elfogyasztani, de ők teljes mértékben fogyaszthatóak. Szentségtörés lenne, Krisztina, hogyha leharapnám a szakállát ennek a Mikulásnak. Az. Igen. Nem, jó, csak be akartam bizonyítani, hogy valóban kóstolható. Gyerekek meg szokták enni, tehát azért a gyerekek meg szeretik enni. Milyen alkalmakat készítenek egyébként cukorvirágokat, meg ilyen szép formát? Nagyon sokféle alkalomra lehet készíteni, születésnapra, névnapra, rengetegféle formát, figurát. Igazából igény szerint, tehát bárki bármit rendel. Én nagyon bevállalós vagyok, tehát lovat, bármilyen állatfigurát, emberfigurát, kezd szerint. Versenyautó? Van a katalógusában versenyautót is, motort is, igen. Egyébként ezt gondolom, hát ez egy gyönyörű kompozíció, ez legalább 3-4 nap még elkészül, ugye? Nem igazán, tehát azt ez így nem mondanám, hogy 3-4 nap, körülbelül egy olyan 4-5 óra munka. 4-5 óra munka ez? Igen. Ez nagyon kevésnek tűnik, Krisztina. Valami turpisságot sejtek a dologban, de még nem tudom, hogy mi. Ez szenzáció. Egy valamit kérlek, engedj meg, hogy mégis megkóstoljunk, jó? Már csak az íze véget. Jó, persze, hogyne, természetesen. És még te eldöntöd, hogy melyik? Én hoztam nektek kisebb virágokat ajándékba. A pult mögé, és pult alól, ugye, hátiába. Erre szokták mondani a híres emberek is, mint Zoltán. A pult alól kapunk, méghozzá jó áll. Jaj, de szép. Na, Vanda, megkóstolod? Mindenképpen. Krisztina, elárulhatok valamit, mikor hajnalban találkoztunk kint a stúdió előtt, bejelentetted, hogy te vagy a karamelles. Én azt hittem, hogy mégiscsak karamell lesz a fellépő. Mert ugye mi cukorkészítő mesterként apostrofáltunk még tegnap. Egyébként van komoly bajnoki címed, ugye? Mit pontosan? Első országos karamellbajnokságon első helyezettet értem el. Gratulálok. Illetve minden évben rendeznek egy Culinary Expo néven egy cukrász, illetve gasztronómiai verseny. Igen. Ott aranyérmes munkáim vannak, és van a végén egy ilyen összdíjazás, ahol 2007-ben bronzérmes lettem, és 2008-ban pedig ezüstérmes. Az ízén érződik egyébként, hogy hőkezel, tehát pici karamellizált íze van neki. Na, akkor Krisztina itt marad velünk. Annyira örülök, hogy a tenyeremből leszel. Ugye? Idáig jutottunk. Képletesen is így lenne. Krisztina készít valamit nekünk itt, és visszatérünk még. Úgyhogy jó munkát, és nagyon szépen köszönjük, hogy mindezt bemutatta. Köszönjük szépen, hamarosan visszatérünk. Köszönjük. Hova szeretnél elutazni? Nyugodtan fogyaszd el a kis cukorvirágot. India nyugodtabb szegleteiben legyen Dél-India. Menjünk akkor.
Hát egy kis cukorborsó vagy Rózsa Krisztina reggel óta, 6 óra óta készít nekünk egy nagyon különleges technikával, cukorból készült, infralámpával megvilágított cukorcsodákat. Ezt most csináltad? LTR, fordítva. Fordítva, RTR. Ez nem semmi. Köszönjük De gyönyörű. szépen. Ez nagyon Mivel szép. van bevonva? Vagy ez műanyag alatta? Nem, marcipánburkolat és teljesen ehető torta. Azt a betyárját, és mind-mind cukorból, kedves nézőink, úgy képzeljék el, hogy az a szép kis rózsa, a betűk, az átlátszó üvegszerű felület is mind-mind cukorból van. A később ébredő kedvéért mondjuk el, hogy pusztán csak valóban cukrot használsz fel ezeknek az elkészítéséhez, de azért fel kell melegíteni, ugye, hogy dolgozzál. Igen, forrón dolgozok vele, ilyen 70-75 fokos melegen tartom, és folyamatosan a infralámpa alatt lehet vele dolgozni, és amint kivettem alól, az fokozatosan meg És mikor kezdted? Már csak olyan 6 óra környékén beszélgettünk Krisztinával, és azóta el is készült ez alatt az idő alatt. Hát akkor ez azért... Ez az RTL Klub születésnapjára is remekül Így szolgálhat. van, Úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönjük. Nagyon szívesen. Valami álom. Leharaptál vele valamit? Igen. Örömömben. Krisztina egyébként komoly díjakat is magáénak tudhat. Melyeket pontosan? Az első országos karamellbajnokságon aranyérmet értem el, illetve rendszeresen részt veszek versenyen. Eddig aranyérmes munkáim voltak. Az összesített magyar bajnokként van egy ezüstérmem 97-ben, 2007-ben, és 2008-ban pedig idén ezüstérmes lett. Krisztina volt a egyébként leglehetetlenebb óvónéni, kép? csak elárulom, csak óvónéni volt. Igen, most már május óta cukrásznak is mondhatom magamat, mert a szakmát elvégeztem A azóta. legnehezebb kérés mi volt tőled, ami szinte lehetetlennek tűnt? Eddig még az autók azok, amik nagyon nehezen elkészíthetőek, de ezen kívül mindent Ma itt van elvállaltam. Dominik, majd kap egy Ezt cukorbokártot. Bizony. Krisztina, Lehet, nagyon akkor- szépen köszönjük, hogy itt voltál, Én is és ezt a köszönöm gyönyörű szépen. alkotást megcsináltad itt a konyhánkban. Most Rövidesen érkezik Csonka Bandi és Keleti Andi hozzánk, most azonban élőben zenél nekünk Gerendás Péter és fia. Egyébként Gerendás Péternek ma jelent meg legújabb lemeze, és ez a harmadik olyan lemez, amin a fia Dániel dobol. Fogadják őket szeretettel, Gerendás Péterék!